Hello. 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 How are you guys? Now we are alive. Yes. Élünk. Yeah, we're live. Élünk mindannyian. Na, hát sziasztok, szia Rachel, szia Adri, szia mindenki. Hello everyone. Hi Rachel. Hi Dia. Hey, hello, lovely. És a pénz témájára fogunk beszélni, mert Rachelnek lesz hétvégén egy 3 hívásból álló telekolja erről az X-men és a pénz témaköréről. So we are just going to talk about X-Men and money as our 3-part telecall is coming up this weekend. Actually, it's going to be like Fridays, Saturday, and next Monday. És arra gondoltunk, hogy egy picikét beszélgetünk veletek erről, hogy mi is ez az X-men, és miért fontos az X-menek témakörében a pénzt is kiemelni, hogy másképpen van náluk ez a téma. So basically what we should be really talking about today is a little bit talk about X-Men itself and then X-Men and money, because X-Men's relationship with money is completely out of space and different from normal reality. És azt vettem észre, de nyugodtan kérdezzetek, van egy 15 percünk itt a Rachel-lel, úgyhogy ez alatt nyugodtan, ami a csöbön kifér. Azt vettem észre, hogy például az... Wait. So basically I realized, and for those who are watching, we have 15 minutes with Rachel, so just feel free to just ask questions in the chat and then the others see and ask. Azt vettem észre, hogy ugye a világban az a nézőpont van, hogy csinálni kell, gyerünk, nyomni kell ezerrel, ide posztolj, oda posztolj, de hogy magamon is csinálni kell. Yeah, csinálni kell, just do it. De hogy ugye nagyon sok X-mennél látom, hogy ez csak nyomasztja őt, és képtelen lesz igazából teremteni. So basically what I see when I look around that in the world there's just do it. So many doings, but then I realize and even notice on myself that as an X-Men, it just sits on me and is just making me so small and it's uncomfortable, this whole doing thing. Just one sentence more, és arra gondoltam, hogy beszélgessünk erről a témáról, hogy hogyan működhet másképpen ez. Ez nem azt mondja, hogy nem csinálunk semmit, csak hogy hogyan tudjuk azt a teret megtalálni, ahogy működik nekünk a pénz és a pénzteremtés. So basically what I thought that we should be really talking about this feeling, about this doing, but also finding the space where we can actually be with regards to money. So there are 2 huge topics. X-Men is a huge topic. Az X-Men egy nagy téma. And money is a huge topic. And so if we start when people ask what is X-Men, it's humanoid extreme. Oké, szóval amikor az emberek azt kérdezik, hogy mi az X-Men, azok az extrém humanoidok. So they're the ones born without judgment, and they're extremely sensitive and aware of judgment and what future creates. Szóval ők azok, akik ítélet nélkül születtek, és irgalmatlanul éberek az ítéletekre, és mindenre, amit az ítéletek létrehoznak. And because we're so different in our functionality, mainly energy is our first language. És mivel annyira másként funkcionálunk, leginkább az energia az elsődleges nyelvünk. We haven't been received in our world yet. És igazából még a világunkban így nem annyira fogadtak be minket. Még. What do I mean by that? When you have a certain paradigm of functionality, and then you have people born that have a different way of functioning, they're usually made wrong for a period of time until people recognize that they're not wrong, they have a different way of functioning. Szóval az az igazság, amikor így valami alapján bizonyos
paradigmák alapján működünk, és akkor vannak olyanok, akik teljesen másként funkcionálnak, akkor általában őket ugye rosszá teszik, ahelyett, hogy egyszerűen csak el lehetne ismerni, hogy ők nem rosszak, egyszerűen csak másképp működnek. So a massive capacity that X-men have is peace and space, but we usually have been abused in a way that takes away that peace and space because you're supposed to react and you're supposed to have a point of view and you're supposed to fit in with your family and your culture. Szóval alapvetően az X-meneknek az a kapacitása, a képessége, hogy terek és békék, de hogy alapvetően ezért a térért és békéért bántalmazták őket, mert hogy can you repeat the last bit of it? And what we tend to do is we give up our space to fulfill other people's needs for us to fit into their point of view. És akkor igazából amit csinálunk az, hogy feladjuk ezt a teret, ezt a békét, csak azért, hogy megfeleljünk a mindenki másnak a valóságának és a szükségleteinek. Oh, beautiful, Audrey. So if you take someone like me as an example. Hát, hogyha rám nézel, mint egy élő példára. Highly energetic. Nagyon energikus. And then I come into a family that do a lot of intensity, compression and contraction. És akkor megérkezem egy olyan családba, ahol nagyon sok az intenzitás, nagyon sok az összehúzódás. And my energy isn't being utilized by putting myself into a fixed point of view and a fixed decision and a fixed judgment. És igazából ez az energia, ez igazából nincs is kihasználva, csak egyszerűen belemegyek ebbe a fix ítélkezésbe, nézőpontba, az ítéletekbe. My energy is much greater utilized in asking a question and accessing the different capacities that having existed on this planet up until now, exploring and finding out what they are. Igazából az energiámat csak akkor lehet kihasználni, hogyha kikövetkeztetések helyett kérdésekbe megyek, és akkor elkezdem felfedezni igazából, hogy mi minden lehetséges ezen kívül. So that's where one of the things you have to look at is, are you humanoid? You know, were you born without judgment, and is it valuable for you to be humanoid? Szóval az első dolog, amit meg kell nézni, hogy egyáltalán humanoidnak születtél-e igazából, és hogy mi az értékes az, hogy annak születtél. And if you are, a lot of the rules and regulations in this world just don't make sense to you, and you probably hate being controlled. És hogyha humanoid vagy, akkor a valóságnak az összes törvénye, szabályozása az igazából így nehéz lesz, nem lesz releváns számodra, és egyszerűen csak utálod, hogyha kontrollálnak. So the greatest capacity of X-men is joy and glory. A legnagyobb képessége az X-meneknek az igazából a könnyedség és a ragyogás. But that world is not really inhabited and lived in. De hát a világ akárhogy is nézzük, nem egészen erről szól. And so everything in this reality takes you into problem and difficulty and complexity. Minden ebben a valóságban ugye csak így belevisz abba, hogy problémák, hogy nehézségek, hogy komplexitás. And so then you go to money. És akkor jön a pénz! And let's say you have a massive capacity to be aware. És nézzük, hogy van egy hatalmas nagy képességed arra, hogy éber vagy. In other words, receive the information of where the people around you are functioning from. Ugye, hogy látod azt, hogy egyszerűen ki miből működik. Their thoughts, their emotions, their beliefs, their bodies, anxiety. A gondolataikat, az érzéseiket, az érzelmeiket, igazából a testüket, az izgatottságokat, mindent látsz. And you come into parents and a family that do anxiety and stress and worry in regard to money. És ugye egy olyan családba érkezel, ahol a család feszült és ideges, és aggódik a pénzzel kapcsolatban. And so everything is energy, and then you, by the point of view, you decide from unconsciousness that money is worry and stress and compression. És akkor ugye nem tudsz más csinálni, ebből a hatalmas nagy éberségből igazából megveszed azt, hogy a pénz semmi más, mint hogy nehézség és bonyodalom és összehúzódás.
And nobody asks you what energetic reality did you experience with others? What was your experience energetically with money? És senki nem kérdezi meg, hogy egyébként energetikailag milyen tapasztalataid vannak, és milyen tapasztalataid vannak a pénzzel. And so basically then we come to the Access X-Men movement, which is about the education of your difference. És akkor eljutunk oda, hogy az Access Consciousness ugye beszél az X-men-ekről, ami csak arról tanít, hogy mennyire más vagy. Getting free from fixed points of views, which is not true for you, those points of views. Hogy megszabadulhass azoktól a nézőpontoktól, amik igazából nem igazak számodra. And then it's about what capacities have you. És arról szól, hogy milyen képességeid vannak. How can I use them to my advantage? Hogyan használhatom őket az előnyömre. And so this is when someone says, hey, you know, you downloaded other people's realities in regard to, we live on a planet where 99.99999% of people are doing struggle, complexity and difficulty in regard to money. És igazából ott jön az, hogy egyszerűen csak letöltöd azokat az információkat abból a világból, ahol 99,99999% másról sem szól, csak az, hogy a pénz nehéz, az bonyolulom, az nincs, az összehúzódás. And all that heaviness is an indication that somewhere you've given up the lightness of your being with money. És ez a nehézség, ez igazából semmi más, mint hogy azt jelzi neked, hogy valahol feladtad azt a könnyedséget, ami a pénzzel vagy lehetsz. And then this is the beginning of, I'm going to say, you're opening the gate to a new pathway that can lead you to what's true for you in regard to money. És igazából ezzel az egész beszélgetéssel kinyithatod azokat az új utakat, vagy az új ösvényeket, ami egy teljesen más irányba visznek a pénzzel kapcsolatban. Én azt vettem észre, és minél többet beszélgetünk így az X-menről. I noticed that, and the more we talk about X-men, ugye én gyerekkoromban nagyon könnyedén nyertem, találtam pénzt, ékszereket, aranyat, mindent. So in my childhood, it was very easy for me to actually just find money, jewelry, whatever immediately. És ugye ez teljesen ki lett cikizve, úgymond, volt, amikor még meg is szégyenítettek érte, jaj, nekem milyen könnyű, és elhittem azt, hogy nem szabad, hogy ilyen könnyű legyen. And basically, there were so many times when I was made wrong for it, and I even had to feel ashamed, and then I literally believed that it cannot be that easy. Amióta hallgatom így, és kapcsolódok hozzátok ezzel ebben az X-menben, jöttem rá, hogy én már gyerekként is tudtam, amit tudok. So, and ever since we talk and connect, especially with X-Men, I realized that even as a child, I knew what I knew. And this is where you gave up your awareness for other people, someone else required you to do their point of view, so they were right, and so you gave up your awareness for their righteousness. És ez volt az a pillanat, amikor igazából feladtad az éberségedet, mert valaki azt várta el tőled, hogy elhidd az ő igazát, és azért, hogy ezt megtedd neki igazából, csak elengedted az éberségedet, a tudásodat. És azt veszem észre, és ezt nektek mondom, akik itt hallgattok minket, hogy most jól elfelejtettem, nem baj, addig fordíts. So, and I realized that I'm just telling to you, to whoever who they are listening to us, oops, and I forgot the train has left the station, and now it's back. Yes, I have. Hogy akik így kapcsolódtok ide hozzám, és hallgatjátok ezeket az élőket, ti is lebegtek, mint egy lufi. Vagytok is így ebben a könnyedségben. So basically what I realized that those of you who are watching these lives, that you are just like this loop balloon, are just floating around in this ease. És amikor jönnek ezek, hogy számla, adó, úristen, gázemlés, minden olyan, mintha fognák a repülő lufit,
lehúznák, és azt a nehezéket oda tennék, és így So basically, when those words and things come up like bills, tax, other payables, then basically this balloon is just grabbed, pulled down, and put a weight on it. Ask whose perception is this? When I come to dealing with a bill, for me, it's like I pay my rent joyously because my rent allows me to live in a beautiful apartment, you know? Szóval kérdezd meg ilyenkor, hogy kinek a nézőpontja az, hogy ez nehéz. Tehát én például az albérletemet örömmel fizetem ki, mert hogy a főbérlőm igazából ezért a pénzért azt engedi meg, hogy egy fantasztikus helyen éljek. Igen, ezt veszi, hogy ez az, amit szerintem ezek a beszélgetések vissza tudnak adni, hogy akkor jó, akkor szabad nekem, hogy másképp is nézhetem, hogy ez lehet könnyed és bulis, és attól nem vagyok Dinka Jani. So basically, this is what these conversations are bringing me and hopefully to others, that we can just realize that it can be easy and it can be fun and it can be just joyful, and I'm not the dumb nut if I feel all these happy. It can, and you have got to be willing to use your capacities and abilities. You've got to be willing to really be your difference and not give yourself up for other people's needs. Igen, ezt vissza tudja adni, de egyszerűen hajlandónak is kell legyél, hogy beleálljál azokba a képességeidbe, amik vannak neked, hogy ne add föl ezeket azért, hogy másoknak a szükségleteinek megfeleljél igazából. Szerintem hogy bennem az egyik legnagyobb kérdés az nem a pénz a probléma, hanem te könyvből az, hogy mi kellene ahhoz, hogy megjelenjek a saját életemben. And for me, basically, I think one of the biggest things or gifts is from the book that Gary Douglas wrote, Money is not the problem, you are. What would it take for me to show up in my life? You, the being, you, the beautiful, glorious, joyous being, what would it take for you to show up again? Igen, és ugye te az a csodálatos, gyönyörű, örömteli lény, mi kellene ahhoz, hogy megjelenjél? And my favorite line from that book is, today I will demand that I will be greater than yesterday. És az én kedvenc sorom ebből a könyvből, hogy ma megkövetelem, hogy nagyszerűbb legyek, mint tegnap. So I won't become the old, familiar, neurological, ingrained point of view. Szóval, hogy nem leszek az a régi, ismerős, nem tudom, neuralgikus nézőpont, ami voltam. I will train myself to become greater, to become more present with the viewpoints that I have inherited and that are running my life. Szóval igazából túl fogok menni mindazon a nézőponton, meg fogom tanítani magamat, hogy túljussak azokon, amiket örököltem az életemben. Ha megengedsz, a Tony kérdezett egyet, és akkor utána... We have one question from Tony. Hi, Tony! Szóval, hogyan teremt egy őrült X-men? Mindig ide-oda ugrál, és csak az energiával megy? So how does a crazy X-Men create? Will he or she jump from here and there and go just with the energy? That's a big question. I would say take away the how. Ez egy nagy kérdés, én azt mondanám, hogy vedd ki belőle a hogyant. So one of the things with X-Men, they don't function from thinking, which is the how. Szóval az a helyzet, hogy ugye az X-menek nem működnek a hogyanból, a gondolkodásból, mert a gondolkodás a hogyan. I would come away from how. I'm going to, what can I be to use my capacities? What do I know about my capacities? És ugye én kimennék abból, hogy hogyan, inkább csak annyi, hogy mi az, amit tudok a képességeimről, és mi kellene ahhoz, hogy ezeket használjam. And then just acknowledge that we come into a world. The first person who told me that I was the source of my reality was Gary Douglas. We come into a world where it tells us that everything outside of us is the source of our reality and we have no choice. Szóval ugye egy olyan világba érkezünk, ahol mindenki azt mondja, hogy
a teremtés forrása az rajtunk kívül áll, és hogy nincsen választásunk, és nekem egyetlen ember, Gary Douglas mondta azt, hogy én vagyok a saját teremtésem forrása, én vagyok a teremtés forrása. What capacity for creation have I that I can now use to my advantage? Szóval milyen képességeim vannak a teremtésben, amit most az előnyömre használhatok. Wow. Igen. And we will go into on the call as well, because we've 3 nights. The way that we develop these need of reactive realities, which is thinking, and we come away from our capacities, and then we put our energy into something that doesn't utilize our energy to create the greatest future for us. De ugye a hívás sorozaton bele fogunk menni ezekbe is, ami a gondolkodás, az igazából semmi más, mint a szüksége a reaktív valóságoknak, és ettől majd egy kicsit így távolabb lépünk, és megnézzük azt, hogy hogyan is fogjuk tudni a képességeinket használni ahhoz, hogy teremtsünk. Igen, meg biztos vagyok benne, hogy arra is rá fogunk térni, hogy mi az hogy nekünk hogy működik a pénz, ha nem úgy működik, mint ahogy ez a világ elvárja. And I'm almost sure that we will also look at how money is working for us if it's functioning differently as this reality's way of looking at it. Yeah. X-men have the capacity to be in communion with every molecule, and the universe is continuously expanding. So we have capacities to expand our financial reality. Szóval ugye az X-meneknek az a képessége, hogy igazából minden egyes molekulával egységközösségben legyen, és az univerzum ugye folyamatosan csak tágul és növekszik, tehát igazából innentől kezdve a pénzügyi valóságainkat is csak tágítani tudjuk és növelni tudjuk. Wow, ez a tér, ez, úristen, imádom. This space is, oh my god. Yeah, I love it. Okay. Szóval várunk szeretettel titeket, most péntek, szombat, meg hétfőn erre a telekorra, vagy és a nagy X-men kurzusra augusztusban. So see you on Friday, Saturday and Monday on this 3-part telecall, and the big 2-day X-Men class in August in Warsaw or online. I'm so excited for the 3-part series. I really get that we can support people to have information that will allow them to create their life. Én nagyon izgatott vagyok ezzel a hívás sorozattal kapcsolatban, mert egyszerűen az éberségem, hogy ténylegesen eszközöket fogunk tudni adni, támogatni tudjuk az embereket abban, hogy teremtsék az életüket. És ez nagyon vicces volt, hogy ez a hívás sorozat megszületett, még mielőtt ez az áremelés itt az Access-be lett volna, tehát ez az éberség, ez is mennyire fantasztikus. And it's so interesting and fantastic that basically we were talking about this 3-part call prior to the price increase in Access Consciousness. So what are we aware of? Yeah, exactly. Igen. Can I just say thanks so much for your time and energy that you put into getting the X-Men material out there. Thanks so much, Audrey, and thanks so much, Diana. Csak szeretném megköszönni, hogy mennyi energiát tesztek bele, hogy ez az egész X-Men beszélgetés csak így itt legyen nálatok. Úgyhogy köszi Dia, köszi Audrey, and thank you, Rachel. Thank you so much. Igen, So imádom ezt a témát, és úgy érzem, hogy annyi embernek ad könnyedséget, hogy I just love this topic, and I think it brings just so much ease to so many people. So thank you so much. Yeah, köszönjük szépen. Thank you. Take a small rest. Okay. Bye. Bye. Sziasztok.